Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, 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 re, na, do... 3000 ponton vagy, te csicska. De te faszfej, miért az alton játsz? Mert a nagyon, az XP az már megvan. Bro, hát feljöttem volna akkor én is az altról, tudod mit? Gecine! Easy. Easy clap. Train és Inferno. Train senki nem szereti. Bro, most meghaltál? Bro meghalt. Hello chat! Éj. Sziasztok! Hogy vagytok, faszopások? Ja. Z2. Megy már a live. Nem. És akkor most kinek köszöntem? Ja? A live az embereknek, akik néznek, mert amúgy megy. És kajak? Meg vagyunk Aha. fogom. Ja. Sziasztok! Túros buktárgyban! Csőcset! Szia chat! Hello chat! Hogy vagytok chat? Ja? Easy. Easy lesz a mai game. A mai game megnyerjük úgy, hogy az enemy egyet se fog nyerni chat. Meg kéne nézni, hogy milyen hangos a csé. Milyen hangos játszom a csét. Tesó. Na, Szoszker van péló. Közben múzak. De nem húzzál. És közben múzak, meg modellezek. Már berakom farmolni. Már megy. Jön. Hello team. Hello team! Aleikum salam, salam aleikum. Salam aleikum bro, one kebab please. Azt az nem írtak. Bro, mi a faszom az a profilkép a teamben? Long like my dick. Jó, elhaltam. Bro, ezek kajakarabok. Bro, meg fognak szexelni. Salam aleikum. Halad, ezt veszítettük. Jó, csekkolom amúgy. Bro, kaptam egy crossbow-ot. Ismerj ládát. Milyen ládát, tesó? Hát még így is elveszed a pénzemet. Ismerj ládát bro. Amúgy live-ba kellett volna gamblingezni. Hát az több pénz kell gambling life-hoz. Ja, szponzoráljatok. Pussuk már be midre. Egy rózsa, és felteszek egy Na, akkor veszek 5 eurót. Ne, csak viccelek. Egy galaxis, és felteszem a galaxist. Ja. De, what the fuck. Ja, fizet egy galaxis. Úgy lenne jobb gameplay-en, hogyha lennének skinjei. Tehát úgy csalok. Hey. Long. Bazd meg. Szerintem meghaltál. És a fejbe kúrtam 2-t. Fejbe kúrtam a fejét. X-en rám pusolt. Ebben nem szégyelled magadat amúgy, hogy meghalsz. De. Tagány. Kevike, 3-5 cső. Ja, várjál, bazd meg kéne nyitnom Ez a te taskod, bro. Várjál. Interaktálok az emberekkel. Golbi. Na, ezen túl. Senki nincs be. Szerintem ez egy... Vagy short lesz, vagy mid? Mi nem, vagy B. Ez B. Be. Ja, ez B. Oldi Miklós faszopása vagyok. Van mögöttem végigta. Nem látom én. Én nem fedezel. Nem tudom, miért nem fedeztek.
nem szeretsz. Van, side. Hey. No, papi. Olyan vicces. Lú. Anyád, ez az Ice Cold Dark, ez milyen menő már. Lehetett volna egy ilyenem. Flashback a jó kis gameplaykezésről. Gambling is life. Hopp, ez Full B guys. Basszom ki a gyomrát bének ennek. néz ki. Hát akkor bassz meg az anyádot. Én egy hoglin vagyok. Pontosan. Animatronik vagyok. Várjál, tesó. Van egy videó számodra. Too long. Várjál. Inganguli wanchan ingangu. Nem látom az enemiket, bro. Hogy lőttem az egyik best egyik scout-ta 70 kapott, jól? Baby girl. Bazd meg, most nincs AWP-m se semmi, tesó. Nem tudok játszani, bro. Elvesztettem skillemet, meg Aj, zsebkendőmet. Elvesztettem zsebkendőmet. Közben farmolok múlva a 3 GB RAM-ommal. Long. Mi a fasz ez henkel? Ja, csak Hol te ez az vagy. ember? Ajé. Hol ez az ember? A kis huncutka kecipi. Hol lehet látom? Pici a fejed, pici apacsa, virónak, a pici apacsa, virónak. Pici Info. apacsa, virónak. Guys, chat, pici apacsa, virónak. Spam, menjétek, chat. Úgy azt vettem észre, hogy még az ilyen fogyatékos embereknek is több nézőjük van, mint nekünk. Mert egy csicska vagy. Felgyújtja a haját, bro, what the fuck? Majd gyújts már fel a hajadon. Amúgy ja, lehet, hogy kéne csak olyan a nézettség. Mert ugye nézettségé bármi. Ja, nézettségért bármit. Like, ha igen. Egy like, egy Várjál, 0 like-unk van, akkor elkezdem like-olni. egy tojás a tökmak képébe. Akkor nem like-olom. Na, 31 tojást fogunk beleszólni. Ne, rohadék! Várjál, aki most like-ol, annyit fogok a Benjo Makiára, vagy mi Viró Makiára csapni, figyelj. Várjál. Figyelj, tesó. Hoppá, hogy megy felfele? Várj, ez mennyi? Tesó, 40-et fogok rácsapni a makkodra. De olyat fogok kalapácsolni, Ludás vagy. ilyeneket fog csattanni te. Mint hogy egy öv lenne. Övvel baszok a makkodra. Te vagy Ludas Matyi, nem? Ja, én még az égig érő faszújban a gatyámba. Mi van? Mi van? Hát ezt nem hiszem el. Ahogy miért? Látják a Van Silver gameplayed. Ja. Nézzük a te Silver gameplayed.
Egy v bro. Bro, egyet nem öltetek meg. Csáva, amikor téged kell lőni, akkor valamiért nem tud célozni. Save. Bro, nem tudnak eltalálni és nem tudok. Á, geci, bazd meg! Ez ilyen 3 szilver egymás ellen. Miért szilver? Tesó, nézd már az előadat, hogy rohadjál meg. Én globál elit vagyok. Chat, reportoljátok? Ja? Én globál elit vagyok. Várja, megszerzem a 100 lájkot. Easy 100 like. Magas már, én globál elit vagyok. Globál pöcsű vagy. De, Te nem a kemál vagy. nézzük a nagy gameplayet, bro. Meghalsz, akkor fel kell gyújtanod a sekszőt. Oké. Low, low. Leészelsz, akkor elgiftelem neked az egész ösztöndíjamat. Nem tudok már észlelni. Igen, tudom. Az meg... Ö, Ez egy C. mondod le. Hát, hogy ez az ő hibája. Ja, Na. miért nem tudtad előni no scope, bro? Pussolj meg egy 0 kill. 0 killet von, bazd meg! Egész utolsó előtti Mit vagyok. néznek? A chat mit néz egyáltalán? Utolsó előtti vagyok, hallod? Azt nézik, hogy sétálsz a mappon, bazd. Ja, Ezután jövök az altomról, geci. megkísérlek. Élőbe jó. Ja, elutazok hozzád, aztán megnyomok egy kést az ánusztudatba. Picinyi. Oly, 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 baka. Oly, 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 baka. Ja. Bro, random bejön valaki most a live-ba, bazd meg, ezt hallja. Ára. Isten. Ara, ara, ja. NPC live-ban kéne csébe. Mi a pöcsön van? Te is olyan vagyok, ott ne pixel. Tuk. Hát Simple... Gold! Ja? Simple legalulra lakta a rankingba a Nepixelt. Real. Amúgy a Nepixel jó gyerek. Hát nem tudom. Nem, az 2 ranking volt a... Simple amúgy nem is tud játszani, csak makja van. Hülye vagy? Szerencsés a Simple amúgy, nem tud játszani. Hülye vagy éppen? Simán elverném egy 1v1 box matchbe. Bro, senki nem jött be azóta a kurva live-ba. Mert én vagyok Simple. Azért afkolsz. Ja, várjál. Delay. Long. Van egy AWP-m. He's long. Szép. Ja, sor. Te geci, az egyik csak shotgunozik, hogy száradjon le a körmebe. Ja? Ez itt lyuk. Várjál, Móra is rá kéne néznem. Ma este treppelünk. Ez mi a fasz? Ez mi a farkam? Szia Dark! Hogy vagy Dark? Hogy telik az estéd?
Ez egy rossz játék. Te vagy szarember. Játék rossz. B. B, mi bivaj? Kapott egy kokit? Low. Ja, lovos kapott egy kokit. Igen, az kapott egy kokit, aki balra lesz. Bro felfedi magát. Kapott még egy kokit. Bro meghalt. Fegyverrel, te szutyó! Bro meghalt. Az a pali csak azzal a kibaszott fegyverrel játszik. Brumuba nem droppol ez a genyó semmit. Oh, Krrrr, kaptam csatlakozott. egy golden boxot! Szia grrrr! Unke! Grrrr! Bro, vesztünk, te szartalicska! Hát miért nem ölsz? Twitch-en is live-olsz? Ja. Miért nem ölsz? What the fuck? Csak egy killed van. Én kerizem a teamet. Hát ezt nem hiszem el. Az a pali... Ha még egyszer lelégszem Jó, koncentrálok egy kicsit, nem. Az, hogy megöltem kettőt, harmadik lettem, bro. Jó, ezt mondom, tartsuk így. Beledett. Szép. A rák, ugye ki a szívedet. Kettő végybe tudják ölni. Míg én beszélek. Kiütlek, geci. Ki fogjuk ütni. Ez is kell. Ez is kell. Hello, szia. Írtak chatre. El is mentek. Papi csúló. Ez a bemelegítő Router. kör. Ez meg is ez. Nem az altumon vagyok, geci. Szarra lehet visszaesni. Tök mindegy, is jobb vagyok nálad. Én Lázár Lőrinc vagyok. Hát ezt nem hiszem el! Szia Olivier! Bro, meg fogsz halni. Jobbra van egy AWP. Yeah.
Nagyon intense springet látunk. Basz meg! Legalább nem a shotgunos volt. Right. In the box. Right. Nagyon jó. Laggul a moon, bazd meg. Ez be. Azért vagy ilyen rossz, mert múzol csé közben. Nem, te sok... Milyen rossz? Rush. Don't rush. Te hallod, amit mondasz? Ja, rossz vagy. Te hülye vagy, ember? Go Nem, slowly. rossz vagy. Te idióta, faszopó, hülye gyerek. Miért vagy ilyen rossz, bro? Hülye vagy, geci? Kibaszott hülye vagy, bazd meg. Iszonyat rossz vagy. Iszonyat hülye vagy. Nagyon rossz vagy, hallod? Hogy lehet valaki ennyire rossz, Hülye vagy, mint bazd te? meg. 2 ikud nincsen, bazd meg. Ja, 2 IQ. Hát, bazd meg, és fejbe kúrál. Ezért húzok tovább. Viszket a farka. Itt van. Level up voltam. Easy. Bazd meg, van egy másik projekt, ami dolgoznom kell, bazd meg. XM-ezzek, bro? Azt csinálsz, amit akarsz te. Jövök longra. Ja. Jó, amúgy hozzuk már vissza. Ja, time to come back. A chat miatt. Free long. De... Az igen. Ezt nem látta senki. Go, clear, go. Nem tudja senki, hogy honnan jön. City. Stay. Száj! Nem tudja senki, honnan jöttem. Nézik CT-t. Várjál, múzik. Lehet visszamér shortra. Anima karaktert edithez? Bro, mondasz egy anima karaktert edithez? Gojo! Anima karakter edithez. Ez XM-es. Gojo! Hogy kit mondjak? Nem tudom. Naruto! Ja? Son Goku. Son Goku, geci! Son Goku! Na izé, Kira. Nem, Ippo, geci, a voxos köcsög. One Punch Man. Saitama. Aztán lehet, láttam magam bazd meg a For You page-en. 10.000 like-lik olyan egy itt geci, hogy ja? Saitama. Hajime karate! Ja? Ja, product placement-nek. Blue. Long. Long, my dick long! Látszik, hogy izé, ez Wood 2 rang. 2 XM-es Ja, rangok. abba vagy. Это мать шлюха, блядь. Sebleblebleble. Menj már a bombert, mert letartják. Zsabaleo. Minek menjek, amikor meghalok, bazd meg? Nincsen tímem, bazd meg!
Még kettőbe! Ja. Érted, köci, még kettőbe! Ennyire rossz vagy, hallod? Már licitó pej vagyok. Hát lenne gevezem az XM-eseket. Melyik az erősebb, nege vagy az XM? Úgy is szar vagy, az van. Ebbe az elóba alig van killed. Szégyen. Bele XM-eznek. Fogás. What the fuck? Broki bekapcsolta az aimbodot. Várjál, múzok. Mi van az invemben? Mindjárt tele van az invemben. Ládát kéne nyitnod. Kurva anyád. Tesó, szponzorálnak itt ládát. Chat, szponzoráljatok már. Sponsor. Ja. Animatronik vagyok. Még egy negev Fogd kör. már be a babádat, de mi van? Jó büdös kurva édesanyádat, te! Húzzam szét a picsádat és kiabáljak bele, hogy egy jó kurva anyádat dugjam szét. Jaj, smoke. Pro XM-es. De hogyha tudod, hogy X-emezik. Mi a jó édes kurva életér mész oda? Bazd meg. Mi a faszé flash-el be a kibaszott csapattársam? Ja, ez nem a csapattársam. Azt tudom, hol vagyok, bazd. Meg más! Brokreg. Do that. Do Fejbe lőjem. Life-a igen. Ver. De szar vagy. Kurva ér, geci! Все проебали эту хуйню. С вами, бля, бедолагами, бля, невозможно. Tiszek. Nincs kitje. Nincs kitje. Ez meg lesz. Ki kérdezem? Easy. És már 66-os vagyok. Ладно. Senkit nem érdekel. Chat, titeket érdekel, ugye? Chat, ja? Chat nincs itt. Chat soha nem Ó, lesz az itt egy veled. idős ribant. Mi? Mi? Chat soha nem lesz itt veled, mert egy nyomarékony. Undorító. Vagy. Ez a viselkedés, amit itt leversz nekem. Hogy volt mersed ezt csinálni? Testvérek vagyunk is meg mert... Mi a fasz, hogy két babával játszunk, bazd meg? Bro, nem kapom azt a droppot, passz meg, ami kell nekem. Hülye vagyok, geci, amúgy. Azt mered mondani, hogy real. Real. Bannoljátok, csekje! Real. Mehet a perma. Perma neki. ChatGPT? Honnan lőttek le? Kurva ényedből. Kisbabából. Remélem sokat buktál. Juhu, mennyit buktál, bro, what the fuck? Mennyit? What the fuck? Jó, hát biztos, hogy nem játszok veled ezen az akunton. Várjál. Switcherek.
Tenik. De vagy stream snipe hol van? Mi ez? Mi van? Dungeon 3-ba fal. Mi van, várjál? Online. Hányos vagyok? Level 66. Level 66. Pincetten van. Itt az akkut várjál. Ez micsoda? Hol van? Ezt benyomom. Obtaining, add extra item. Jewels. Bless. Várjál, jövök. Bless. Soul. Gyere már, hallod, zár már azt a rohadt mód. De jövök már, te se töltök be. Na, imbelj. Pikken nyomorék. Imbelj már meg. Mi mámomó. ChatGPT. Ez egy szar. Easy me. Bazd meg. Fogad el. Persze, hogy nem train banolódik ki, bár úgyse lesz train. Mert nem lehet train. Train a legszarabb map az egész csében. Ah. Banolj Dust 2-t. Bro, banolj már Dust 2-t. Jaj. Ugye megijesztettél. Ah. Mi van? Bro, zárd már be a módot. Farmot hívták. Függő. Deal. Már közben modellezek is.
most más modell leszünk. Ez már megy. Ja. No. Plant. Nem hiszek. Jaj, de jó! Múzok. Jó, várjál, most mit kell modelleznem. Aha, geci. Bro, nem nyomódik ki a pattanás. Seggedről. A pélomról. Ja, várj, ez az altom, geci, ezzel nem tudok körgővel jumpolni. Bro, fejbe kurtak dégellel. Ale. Engem is. Most képzeld el, hogy stream snipe-olnának az enemik. Hajrá. Jobb vagyok mindenkinél. Ugye? Nem. Jól van, barátom. Ja. Nyald meg a banánom. És azt lejátszom, azt megyek. Hova? Alszok egyet, keci. Idióta. Ja. Bocs. No, tud lenni a csapattársunk. Hogyha már te nem. He? Mikor csinálod azt a trade-upot? Az pénzt. Mi bű? Kerestél 4000-re. 3000-re. Hármat, bro! Azt pont egy negyede. Hát nem. Semmi hasznom. Úgyis elbukod. Nem fogom. Szülnapomra adsz ajándékot. Színapodra alkalmából elveszti ezt a trade-upot. Bro. De nem, amúgy megnyered is, mert engem fog hibáztatni. Micsoda? Meg fogod nyerni, mert hogyha meg akkor elbukod, akkor engem fog hibáztatni. Ha elbukom, akkor fizetsz még egyet. A faszomat. Easy vagy, bro. Utolsó vagy te! Nulla killed van, bro. Nem is lepődök meg, hogy ilyen szarcsapattársam van, mint a Miri. Nulla killed van. Egész nap farmoltam a LOL-t. Lol, látszik rajtad a nyomorék, hogy... De ezt miért veszi fel? Ez hülye. Na most. Jungle low. Mid scout. Jungle. Plant.
De milyen jungle, te faszopó? Az már meghalt. Hát, geci, nézem jungle-t, azt oldalra neki. De az már meghalt, bro. Hát, geci, örülök neki. Jókor szólsz. Híd szólsz. Úgy köve. Te úgy köves? Amúgy nem is nézem, hogy néznek-e minket, aztán lehet, hogy már belépett van, vagy 600 néző. Amúgy azt nem értem, hogy sok hülye ember, geci, ilyen olyan live-okat néz, bazd meg, amiben konkrétan Norina Daimo. Nem érted, te csó? Hallgass meg. Bang, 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 bang. Unalmas vagy, bro. Ennyi, fog fel, ez a valóság. Jöttem én negeve. Sorry. What the fuck, man? Man, chill, man. De jó. Sárgát is fejbe lőttem véletlenül. Under van. Ahí hogy túrasz. Ja. Seggtúró. Fartúró nem tudott még egyet sem ülni. Jövök megölt téged. What the fuck? Shut up, bitch. Kicking, guys! Shut the fuck up, bitch. Tesó, veszteni fogunk. Shut the fuck up, bitch. Shut the Ja, fuck up, bitch. ezt nem fogom. Bro, angol órán ennyit tanul. Shut the fuck up, bitch. Shut the kurva anyád a bitch, jó? Shut the fuck up, bitch. Shut your bitches. Jaj. Shut your bitches up. Nyet. Yeah, it's me. Na, Várj, tehát akkor veszek én azt mondom, hogy nyald meg a banánom. De jó, de jó. Bro, elfordul, de minek? Ez a Szép paligolyó álló. Köszi. Easy. Ez a pali kajagó álló. Easy. Annyira szar vagy, bassz. Miért haltál meg? Te konkrétan AK-val voltál, bro, az a pali golyóálló. Miért haltál meg, ó, az a pali érvitek. Real. Pali geci, titokban globál Van elég. még egy ilyen. Szia, bazd meg! Ja, Kutya ide szerelmes sétáltatod? beléd. Mi? És kihez beszélsz? Apámhoz. 84-et kapott tőlem az a pali. Hallod, BT-be az embereket, hogy dobsz egy flash-t és nyom meg a gépet, mint a gránáttal. Miért? Na akkor azt hiszik, hogy eldobta egy flash-t és elfordulnak, hogy ne flasheljenek őket. És közben te csak... Várjál már, bazd meg, kidobtam a flash-emet. Van egy AVP-n. Várjál meg, bazd meg, kidobtam véletlenül a flash-em. Kettő ott van. És meghaltam. Bazd meg. Bazd meg te. Maybe jungle. No jungle. Kitchen. Bro, miért haltál meg? Megöltem kettőt. Kitchen. Nem tudom, noob vagyok. Sor.
idiót ez a csávó. Te rangodba játszunk, bro. Én te rangot bejátszom. Úgy rossz vagy nálam. Majdnem megöltem. 3-at. Te 0-át. Egy. És egy végbe kleppelem a seggedet. Tesó, én vagyok a izé. Top 1. Nagyon 2000-es ilóba, tesó. Milyen 2000-es, bro? Neked iló 2000-es ilóba vagyunk! Az enemy nincsen 2000-be, bazd meg. Iló, sok és minden. mégis elver, hallod, mégis elver téged, nincs 2000-ben, és mégis elver téged, de nem vagy elsőnek kéne lenned, nem? Nagy izé, globál lett. Olyan szar, hogy azok még első se tudsz lenni egy nyomorékot. Sok több killem van. És a sebzés számít, bro. Alattam vagy, mert nyomorék vagy. Mi a fasz? Ügyes volt. Jó, nem vártam meg, hogy izéjek, molózzak. Azt hitt ő jobb. Az átlag. Az voltam. Az voltam, amíg meg nem szólaltál, bazd meg. Ez szar vagy, bro, kimentél meghalni. Nagyon rossz vagy. Reportolom a kibaszott TikTok fiókodat. Nagyon rossz vagy, bro. Iszonyat rossz vagy. Hallod? Inkább töröld le a játékot. Töltsd már fel. Micsoda? És ha menj már dolgozni, hogy legyen pénzed, amit feltölthetsz. Miért vagy ilyen rossz, bro? Milyen rossz, bazd meg! Nagyon rossz vagy. Nem tudsz játszani. Persze, az. Jó, Jó, vagyok neki nálad. Egy damage-et nem szereztél a körbe, én meg szereztem 22 damage-et. Dehogy is. Vissza hozzá. Mert szar vagy, bro, nem játszasz. Tudod, mit csinálsz? Afkolsz. Tényleg, várj, ráképnéztem a mura. Várj, én már ránézek a mura. Oh, nagyon jó! Bassz meg. Nagyon jó, tesó. Armor 21. De hát ez rosszabb, mint ami nekem. Csak kicsim, bro. Easy. Várjál. Elmegyek Núriába. Promózik. Hát easy. Veszem ezt. Easy, bro. Mögöttem, vagy több killem van, mint neked, bro. Szar vagy. Ja, meg minden. Nem pedig. Nem érdekli, hogy szar. Milyen szar, tesó? Szar Második vagy. vagyok. Ez szar hely. Bro, sweater 2000 ilóba. Aztán amikor a méneten játszol, tesó, mindig vesztesz. Mert veled játszok, bro, azért. Most Hogy meg rám egyedül nézek, játszok, hogy mindig gyerek. Hát akkor dögölj meg, ja. Te is. Oké. Basz meg! Pofámba robbantja az agyát. Szar vagy. Laggol a bum, bazd meg. Szar vagy. Hol a bumszorom? Elne. Indul, bro. Gigu. Bro, meghalok, akkor vesztünk, ez evidens. Utolsó vagy, bro. Utolsó vagy. Teleport. Dungeon 3. Ó, nem is játszik. Utolsó, Brocky. Várjál már. Megyek vissza farmolni. Ott akkor a bomba. Na. Én utolsó vagyok. Kajak nekem van legkevesebb killem, mi a fasz? Gyorsan megöllek, jó? Jó. Itt van egy Short. Hát, ne.
Szergően Úgy rakok az arcodra plusz, bazd meg. Nem damage-elti egyet se. Ja, tudom. Nem a réka. Nagyon jó vagyok. Nem tudsz játszani, bro. Töröd már a játékot. Kussoljál már be, bazd meg. Hát, hogyha még egyet szólsz, berepesztem az ugyanat, bazd meg. Töröd a játékot, bro. Töröd azt a rohadt játékot. Nem tudsz játszani. Szar vagy. Ez a játékot, de 3 game-el. De mi van? Bro eszik. Bro, játszod az Bro apját. apámat utánozza. Underpass. Hát bassz meg. Na mi ez? Kitchen. De jó, bazd meg! Bro, hát ezt nem tudom megszerezni. Hála Istennek. Bro, második se vagy. Erre. Változtatok ezen. Bazd meg. Milyen második sem vagyok? Nulla killed van. Geci, szokj egy banán. Nulla killed van, bro. Nulla killed. Aztán olyat alszok, bazd meg. Remélem kigyullad a torkod. Csupita volt. Ilyen miszkénye van. És jó. Palasz. Gruber fékelt. Bro, múzik. Riel, csak az a baj. Nekem kell, azt nem adom. Nem kapom meg. Áll. Tuti B lesz, Már aminek nyelv van. Mi? Egy lobos minden. Várj már. Fuck. Az már kettő.
Nem mondom, hogy tovább számítottam. Nincs pénzem, mi a fasz? Miau, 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 miau. Bro, utolsó vagy. Ja, utolsó vagyok, bro. Szar vagyok. Rákérdem ő senki bére. Mit tud? Tumi. Fucking stairs. Basz meg. Közel. ChatGPT. Move online-ba az elfnek mi én a speed set után és a battle group után. Oj. Ezt benéztem. Első vagyok. Pero nincsen pénzem fegyverre. Most nekem sincs, mégis jobban teljesítek. Ne szar vagy. Szar. Mely B-player voltam. Tessék, a Deagle-el carryzom a game-et. Hazudik. Hell ne. Mit? 3 kill. Still no gun. Light crossbow. Szóval pöcsönbe szerzem meg. Meghalsz. Rugod és feldugod a fitymádat a valagadba. Haha. Mi a fasz? Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing fire. Throwing a grenade. Flashbang. Van top minden egy VP-s. Top minden VP. Game is is szar. Úgyhogy még nem. Ja, AVP-s. Vagy palasz. Nem tudom azt pontosan. Megnézzük. Akkor mit? Szerintem B-re megyünk amúgy. Nem, megyek bért maradj. Itt van, itt van, itt! Bazd meg. Ezt honnan tudta, bro? What the fuck? Jaj. Ó, hát ezt mire megszerzem? Várj, level up-oltam. Let's go. Throwing smoke. Smoke. Mi a fasz? Bro, vett nekem egy M4-et. Grenade out.
Pit. Last jungle, not last, sorry. Nézd le. Ott van. Mi ez? Rota МВП. No peak. Throwing fire. Go hide, hide. Nice. Ah, we're getting stuck right into them. Nice. Mi van? Első vagyok, tesó. Bro, első vagy. Kevesen, mint 20 damage-el. Laying down. Bazzagát 16 damage-el vagy előttem. Egy lövés és visszahoztad. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Lehet, hogy ez egy day. Nem, itt vannak pitbe. Pit. Sosem mennek D-re vagy mi. Van palasz. Low palasz. One kebab, please. Mit amúgy, van nyomva. Van low in palasz. Top mid AVP. Te mire a faszomra vártál, bro? Ja, múztam egyet. Meghalt a lovas csávó, vagy az utolsó? Az utolsó szerintem lovas pitbe van. Meghaltam, és Lesz meg pit. ölt meg. Lesz pit, low. Maybe half HP. Pit, bro, pit. Piszketeket. Rühes. Ja, 70. Ühes picsa. 70-es sebeztem neki, bro. Szar vagy. Ja. Most megadom az egész tímet. Nem mered. Ja, Mert sajátodat. Nyomorék. Várjál már, bazd meg az Entos felveszem. Van top mid, az AVP. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Flashbang. Egy lovos izén, midem. Top midem, valló. AVP. És bro becsorja. Van egy ember. АВП мид. Бомб. Mit csinál? Ja. Easy. Ennyi első hely, bro. Szarra utolsó vagy. Utolsó vagy, bro. Easy első 81-es hely. fellövésem volt. Easy első hely, Melyik bro. aludni, bro?
Easy első hely. 10 éves vagy. Igen, 10 éves vagyok. Nem már. Elvileg ez a stream holnap délben kikerül a VOD csatornára. Csőköcsökök. Cső.